napot kívánok mindenkinek, szervusztok, üdvözöllek benneteket! Ma a mai óránknak azt a címet adtam, hogy kézisúzdókkal az egészségünkért. 3 blokk lesz, a harmadik lesz a kézisúzdózás. Legyen víz, aki még nem készített, mert ha 30 percet fogunk dolgozni, és ha megszomjazik, akkor tudjon inni. A másik, hogy mindig elmondom, hogy tükörképet fogok mutatni, tehát ha ezt a kezemet emelem föl, ezt az oldalit, akkor ti is ezen oldalit. Kezdjük is. Helyben járással kezdjük. 2, laza kartartással. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Most bátrabban is kiszúrjuk a térdünket, tehát nincs idő ebben a helyzetben magasra emelni, ezért csak egy picit arra, picit a térdet. 8 és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8, és tudjátok, mindig ez a 70, hogy erősebb karhajlítással, és hogy vigyük a könyököt a törzs mögé, mert már melegítjük a törzsizmokat is, a vállakat is. Jó, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Jó? 4 lépést megyünk, 4 lépés helybe, és 4 terpeszbe. Indul. 1, 2, 3, 4, terpesz, 2, 3, 4. Most emeljük a térdet. 2, 3, 4. Terpesz, 2, 3 és 4. És 1, 2, 3, 4. Húzzakor. 6, 7 és 8. Most 4 helybe, 4 terpesz, megint 4 helybe, 4 lépést előre, és 4 hátra. Súlyt fogok. 3, 4. Helybe, 2, 3, 4. Terpesz, 2, 3, 4. Megint helybe, 2, 3, 4. És 4 lépés megint előre, 3, 4. És hátra, 2, 3 és még egyszer. Helybe, 2, 3, 4. És terpesz, 2, 3, 4, és helybe 2, 3, 4, előre 2, 3, 4, és hátra 2, 3, és elég. Jó, most pedig tegyük csípőre a kezünket, és sarok 1, oldalra mutatom, kicsit hátra, egy picit 20 percokat, feszessen áll a törzsünk, jó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. 1, 2, 3, 4, de most meg arra dolgozunk, arra is. 6, 7 és 8. És most lábúj 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Most oldalra 1, sarok, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és most 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és elég. És ugyanez most hátra. Tehát 1, 2, úgy, hogy vigyük hátra a térdünket, tehát ne csak így, ne érje el a térd a lábujjat. Tehát még egyszer, megyünk. 1, 2, nyújtsuk. 3, adjunk időt. Nyújtásra 4, 5, 6,
7, 8, és még egyszer 1, karra dolgozunk, 2, 3, 4, közben nézzétek a térleteket is, jó? 5, 6, jól elnézést kérek, 7 és 8. Jó, megint hegybenjárás. Most pedig egy vonalat képzeljünk el magunk elé, és vonal mentén fogunk kilép, vissza, vissza, kilép, vissza, vissza, kilép, vissza, vissza. Most megpróbáljuk a másik oldalra kezdeni. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3 és elég. 4-et ebbe az irányba, élénk ebbe, 4-et pedig ebbe az irányba csinálok, megint 4-et, megint 4-et. Jó, tehát 3 és 1, 2, 3, 4, most másik irányba, 1, 2, 3 és 4, megint ebbe az irányba, 1, 2, 3, 4, és megint erre 1, 2, 3 és 4. Jó? Most, hogy el ne felejtsük a háromszög lépést, ugyanez a szisztéma, de oldalra lépünk. Tehát kezdjük. Kilép, kilép, vissza, vissza. 1, 2, 3, 4. Másik oldal is megpróbáljuk. 2, 3, 4. Jó, és kezdjük. 1, 4, 2, 3, és 4, és másik oldalra kezdjük. 1, 2, 3, és 4. Most próbáljuk meg karlendítéssel. 1, ebbe az irányba. 2, 3, 4, másik irányba. 1, 2, 3, és 4. Jó, most tegyük csípőre a kezünket. Kis távolság van, egy 10-20 centi a két lábfej között, párhuzamosak a lábfejek. És most felemeljük a sarkunkat ritmusosan. 8-szor csípőletet kézzel, 8-szor pedig, hogy hívják, karlendítéssel indulunk. 1, 2, 3, 4, lábfej előső részére 5, 6, 7, 8, egy kicsit még muszáj, picit nagyobb terpezbe, és 5, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8, és még egyszer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Jó, most pedig pontozni fogunk, tehát 1, 2, 3, mehet már karlendítéssel, 4, 5, 6, 7, 8, és 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Láblendítés, saroklendítés, de most még finoman, mert nincs bejáródva, térdünk nincs bemelegedve. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és 1, 2, 3, 4, figyel, 5, 6, 7, és most tér, és 1, 2, 3, 4, 5, hozzuk középre, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és elég. Jó, rázzuk meg kezünket, lábunkat. Most pedig visszamegyünk a gyerekkorunkba, mégpedig ugrálókötelezni fogunk, képzeletbe egy ugrálókötélre. Az a kérésem, hogy legyen a felkar a törzs mellett. Nem szorosan, de aktívan legyen ott. Próbáljátok meg így.
Tehát így nem lehet a ritmust kitekerni, hanem tehát legyen leszorítva, vagy aktívan itt legyen a felkarmot csekketem. Jó, most jön vissza az, amit az előbb, hogy lábfej előső részére álltunk, indulunk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Még egyszer. 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. És hátra. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5. Ritmustörés van, nem? 8, jó? Ugyanez helybenjárással. Tehát idehozzuk a törzsben, így 1, 2, 1, illetve itt 2, rájöttem, hogy mi volt a baj. 3, 4, az előbb majd 6, 7, 8, hátra, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Figyeljetek, visszamegyünk, rosszul csináltam az előbb, tehát, hogy idehoztam a kart, és ide kellett volna. Tehát így indulunk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és hátra, 2, 3, 20 hátra vállat. Lapockák közel vannak egymáshoz. Jó. Most pedig tekerni fogjuk az alkarunkat, de arra kérlek benneteket, hogy ne így, mert a hüvelykujjatok beakad a másik kéznek az ujjába, akkor ki is fordul. Vigyétek a tenyérhez, jó? Tehát indulunk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, hátra, 2, 3, 4, húzd ki magad, följebb akart, 7, 8, előre, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8, és hátra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és elég. Jó. Most vállalunk a törzsünk, és a törzsünket fogjuk bemelegíteni. Ebben a pozícióban állunk, és 1, 2, 3, 4, válkörzések 5, 6, 7 és 8, még egyszer 1, vigyük hátra és 2, 3, 4, 5, 6, ezt nem lehet elkapkodni most, és 8, most hátra, 1, hátra visszük, levisszük, előre visszük, levisszük, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és még egyszer 1, 2, 3, 4, 5, térjünk is dolgozik, 7 és 8. Jó, következő gyakorlat szintén válkörzés lesz, de a lapockákat figyeljük, hogy zárjuk, nyitjuk, ezért neveztem el magamról csiki-csuki lapocka gyakorlatnak. Tehát kifelé állnak a lábfejek, figyelj, ebbe, tehát innen 1, közel vannak a lapockák, távol vannak a lapockák. 4, 5, 6, 7, és 8. Na, még egyszer egy kicsit élünk. Távol vannak a lapockák, közel, mellkas nyúlik. 2, 3, 4, most közel vannak, távol vannak 5, 6, most pacagodat is, ha tudsz rá figyelni, 7, és 8, és most hátulról előre indulunk, 1, és hátra, 2, hátra, 3, 4, 5, 6, 7, és 8. Jó. Most pedig emeljük fel ezen oldali karunkat, és malomkőzés előre indulunk. 1, 2, 3, 4 törzs, nem nagyon fordul, 5, 6, 7, 8, és hátra.
főleg a csípő, azt mondja, hogy sarkot lennénk betonoz. Logikusan a felső teszt egy picit megy, tehát anatómiailag nem tudjuk megcsinálni azt, hogy egy picit ne forogjon. 1, 2, 3, 4, 5, húzd a packat, 7 és 8. Megint előre. 1, 2, 3, 4, hátra, 2, 3 és 4. Jó. Tegyük a kezeket a vállcsúcsra. És most a vállcsúcs marad a legmagasabb ponton. 1, 2, körzés, 3, 4, 5, térjünk is tovább, 6, 7, 8, hátra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és még egyszer, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8, és hátra, 2, pacak, 4, messze nézzél, 5, 6, 7, és 8. Most könyökkörzés lesz, ami azt jelenti, találkoztatok velem, hogy a könyök maga megelőzi, feljebb megy a vállcsúcsnál. Figyelj, 1, itt zárjuk, 2, zárjuk itt az alkarral, 3, 4, 5, 6, húzd ki magad könnyebb, akkor 7, és 8, hátra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8, és még egyszer előre 1, 2, 3, 4, zárj itt az alkar, 5, 6, 7, 8, és hátra, 2, 3, 4, ugye jóval magasabban van, 5, 6, 7, és 8. Jó. Most 1, 2, 3, 4, csípő, illetve itt ezt a részt kell érezni, hogy dolgozik. Tehát még egyszer kezdjük, 1, 2, 3, 4, könnyebb malomkörzés, 6, 7, 8, és hátra, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és 8. Jó, megint rázzuk meg a karunkat, kezünket, most pedig csípőkörzést végzünk. 1, 2, 3, 4, visszafelé, 2, 3, és 4. Még egyszer. 1, 2, 3, 4, vissza, 1, 2, 3, és 4. Most törzs döntésbe végezzünk törzskörzést. Indul. 1, lassan 2, olyan 2-3 méterre nézzetek előre, ha messzebb néztek, akkor legalábbis, mintha, tehát nem esik jól. 3, és 4, ellenkezőleg 1, 2, 3, és 4. Jó. Most törzsfordítást végezünk, mert ebbe és ebbe az irányba még nem dolgoztunk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Most felfelé néz a tenyér. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, és elég. Jó, most 1, 2, 3, 4, ellenkező 5, 6, 7, és 8, és még egyszer 1, 2, 3, 4, és 5, 6, 7, és 8. Most pedig vegyük fel a kézisújzokat, elnézést közben én orromat kifújom.
valamire allergiás vagyok, elnézést kérek. Jó, vegyük fel a kézisújtót. Az a kérésem, elfelejtettem mondani, hogy az elején, hogy ne úgy tegyük le, hogy a lábunk alá gurulhasson, és most is nagyon figyeljünk arra, amikor félretesszük, hogy egymásra és távolabb, hogy nehogy rálépjünk. Oké, terpeszállásba állunk, és magas tartásba vagyunk, fűzzük össze az ujjainkat, de ha palackosak vagytok, akkor palackot egymás mellé tegyétek egy kicsit szorosabban. Jó, figyelj! 1, 2, 3, nyúlik a tért, hajlik a tért, 4, mindegy. 1, 2, 3, oldalra visszük, és 4. Na még egyszer. 1, 2, tehát nem is hajlítjuk, hanem döntjük a törzsünket. 3, 4, és 1, 2, 3, és 4. Jó, szerintem nagyon ügyesek voltunk. Ugyanez lesz most, csak lábújhegyre fogunk emelkedni, tehát kifelé nézzen a lábfej, picit kifelé néz, indulunk tehát 1, 2, 3, oldalra, comb oldalra 4, 5, lábúj, 6, lábúj, 7, lábúj, 8, lábúj. Na még egyszer. 1, húzd a pocakot. 2, nyújts ki a karót föl magasra. 3, 4, 5, húzd a pocakot, meg könnyebb. 6, 7, és 8. Jó! Következő a feladatunk. Ebben a helyzetben vagyunk, és a könnyük mélyen nyomjuk ki. 1, 2, 3. Lent van a könnyük. 4, tehát mélyről hozzuk, nem innen most. 5, 6, közben igazítsátok meg a lábfejeteket, hogy párhuzamosan legyen. 7 és 8. Na most lábújhegyre emelkedünk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. És még egyszer, tehát maradunk helyben. 1, most tessék így tartani, tehát most eddig itt tartottuk, és most így 2, le, 3, 4, 5, 6, 7, 8, és most lábújhegyre. 1, 2, lehozzuk, 3, lehozzuk, 4, jó mélyre akarunk, 5, 6, 7, pocakra figyelj, és 8. Jó, most pedig összefogjuk a kézisújzót, de aki nem tudja a palackok miatt, annak külön is lehet. Jó, figyelj, a következő feladat, ebben a helyzetben vagyunk, kifelé állnak a lábfejek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, derékszögük 7, 8. Na még egyszer. 1, 2, 3, 4, most szolidarítok a palackos sokkal, bocsánat. 5, 6, 7 és 8. Jó? Következő a feladatunk.
ebben a helyzetben vagyunk ismét. Így vagyunk, mert tehát ezt csináltuk. Az most ez a kiinduló helyzet. 1, 2, húzz ki magad, 3, csípőt billentsd magad alá, ne homoríts ki. 4, 5, 6, 7, 8, és még egyszer 1, 2, 3, 4, tehát derékszögig 5, 6, 7 és 8, és most 1, 2, tartod, 3, pocakod be, 4, 5, 6, 7, 8, és 1, 2, 3, és lassítunk, 4, 5, 6, 7, és 8. Jó, következő. Tegyük ki ebbe a pozícióba a karunkat, a másikkal pedig segítsük, tehát ne támaszkodjon rá, csak figyeljük, hogy vízszintes legyen a talaja, de ha 1, rászorítunk, lazítunk 2. Második, harmadik, rászorít, lazít. 4., 5., 6. és 7. és 8. Na még egyszer. 1, 2, rászorít, 3, lassabban visszük vissza, 4, 5, ugye lazít, most szorít 6, 7, és 8. Jó? Most jön kicsit rázunk a kezünket, jön a másik kar, most szembe vagyok veletek, tehát egy picit itt támasztjuk meg, hogy ne engedjük le felé jönni, tehát párhuzamos legyen a talajjal, indítsuk ki válból. 1, rászorít, 2, lassabban vissza, 3, 4, 5, 6, billentsd a csípőt, ha jelez a derekad. 1, rászorít, lazít, rászorít. 3, 4, 5, 6, 7, messze, és 8. Jó, 1-2 válkőrzést végezzünk. Most pedig emeljük fel magastartásba, a szokásos gyakorlat, a lábfejek közel vannak, nem szorosan, egy 20-10-20 cm lábfej között, csípő, 1, magunk alá billentjük, tehát hogy ne kelljen homorítani, jó? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, figyelj, most lábúj egyre emelkedünk, lábfejelső, 1 láb a újabb tappancskáig, 2, 3, 4, 5, húszapocakod, 6, 7, és 8, most még egyszer, 1, 2, 3, 4, 5, engedd le, 6, 7, billentsd a cipőd előre, 8, és 1, 2, ebben az előre billentett helyzetbe emeljük a testünket, jó? 4, 5, 6, 7, és 8. Jó. Következő a feladatunk. Fogjuk meg a kézisúlyzót tehát fogjuk össze, és hátulra vigyük a lábunkat, tért nem előzi meg a lábujjat. És most hátizmunkat, törzsünk a hátizmunkat, erősítjük, mi foglalkozunk. 1, 2, 3, 20 bepocakon, 4, 5, éppen, hogy érinti a szabad kezünket, a combunkat, térdünket, tehát nem szabad rátámaszkodni. 7, 8, 1,
2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Jó, átmegyek a másik oldalra, és most ezzel a karral 1, 2, 3. Törzs mellett húzzuk föl, jó, 4, 5, 6, 7, 8, és még egyszer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8. Jó, egy utolsó. Ebben a pozícióban állunk, hajlítjuk be a térdünket, figyelj, 1, 2, nézzétek, hátul van nyújtva, ugyanúgy marad a felkar hátul, csak az alkart hajlítjuk. 5, finoman 6, 7, 8, ne engedjük távol a törzsünktől, 1, 2, 3, 4, húzd a pocakod, 5, 6, 7 és 8. Jó. Tehát most meg azt kérlek, hogy biztos helyre tegyük a kézisúzókat, 1-2 karkörzést végezzünk. Jó, figyelj, befelé, kifelé, 2, 3, 4, befelé, 2, 3, 4. Jó, 1, 2, 3, és elég. Jó, nyújtás. Ebben a pozícióban állunk, ismert a gyakorlat, feltételezem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, húzzuk előre a hátul lévő lábunkat, és 1, 2, vigyük abba az irányba le a csípőnket, jó, buksunkat, 3, 4, 5, 6, 7, 8, most megfordulunk. Indulhatunk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Előre hozzuk, és 1, 2, 3, 4. Tehát nem ide hozzuk toljuk a fenekünket hátra. 5, törzsünket 6, 7 és 8. Jó, fűzzük össze az ujjainkat, fordítsuk ki. Kis térdrugóval vigyük föl. 1, 2, nagy körépere, 3, 4, még egyszer. 1, 2, 3 és 4. Föl, 1, 2, figyelj, húzzuk el oldalra, és dőljünk abba az irányba. 3, 4, ellenkezőleg. 5, 6, 7 és 8, figyelj. Jó, magasan. Körzés, törzskörzés, karkörzést végezzünk, és most másik irányba. Jaj, remélem nem mentem ki a képből. Húzd a pocakot köz. Jó, és 8. Nyújtsuk ki, nyújtsátok itt is ezen oldali kar. Oldalra fogjuk meg itt a könnyök fölött, és húzzuk. Felső test nem fordul el. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, most cserélünk, nyújt, és vállunkat cserélünk, tehát nem fordul el a törzs, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 és 8, és föl, 2, 3, 4, és lehozzuk. Terpeszállásba állunk, beszívjuk a levegőt, kifújjuk, még egyszer beszívjuk, és kifújjuk, megint beszívjuk, és most sasgyakorlattal fogunk elköszönni egymástól, váll, könyök, csukló. Váll, könyök, csukló. Tehát szállunk, mint a madár, képzeljétek el egy gyönyörű területet magatok elé, illetve egy tenger, és ott rupickolunk benne a vízbe, és vissza, váll, könyök és csukló. Mai tornát befejeztük, kedves egészségünkre!